Na, sziasztok! Zsolt vagyok, szép jó napot kívánok, és elhoztam nektek egy rég játszott játékot, a Plague in Corporation-t. Ugye már emlékeztek, hogy a Fluxinus 12-es vírussal támadtam meg a különböző országokat, ugye Oroszországból lett létrehozva. Na szóval, ugye meg kellett már megint állítsam, mert állandóan megzavarnak engem sajna, állandóan. Na szóval, aztán akkor, ugye én találtam ki ezt a Fluxinus 12-es vírust, amit ugye állítások szerint, ugye halálos nagyon, úgymond, hogy elkezd ugye vérömleni az orrodból, a füledből, ugye füled meg orrodból ugye ömlik a vér, meg stb. Hát ilyennyi a betegsége. Aztán skizofrén leszel, stb. Na, de mindegy, kezdjük is. És nem nyitatom meg. Köszönöm szépen. Na, itt vagyunk. Előtte valami nem akarta megnyitni. De most itt is vagyunk. Eléggé rég játszottunk ezzel a játékkal. Most játszottam, csak több eszembe beszélek. Oké. Nem. Na ide vissza. Play. No. Na itt is van ugye a vírus. Normális, ott van Fluxinus 12-es. Miért is ne? A kedvencem. Na szóval ez így... Na jó, szóval ez így minden itt megvan. Laboratórium állam által. Most tartottam egyet, és akkor ugye várni kell rá, hogy betölti, és akkor ismét ott vagyunk ezen a helyen. Oké, üdvözöllek a Plague in Corporation-ben, jó van. Ereszünk el egy vírust. És ugye ismét, ahogy mondtam, ismét Oroszországban fog játszolni. Szóval itt van Oroszország, ugye ez a legnagyobb ország. Ennyi. Kész is van, is eresztettem, de... Most az egyszer felgyorsítom. Alapból úgy szoktam csinálni. Ott már lássátok a pirosat. Közben dumálnak az emberek. Jó van. Gyerekek, még eléggé boldogok. Na nézzük, miben terjedjen. Vízben a vírus jobban terjed. Mondjuk hideg vízben, mert alapból a meleg vizet nem kedvelik a vírusok. Mondjuk mi legyen? A szúnyog is, a patkány, a galamb, meg a... Hát a bárány az most... Ne. A vér. Az legyen minél tovább. Oké. Okay. Jó van. Inzomni. Hát igen, álmatlanságban fognak szenvedni. Oké. Okay. Ja, hogy itt meg mi legyen? A gyomrot. Támadja meg. Úgy kaptak egy jó kis vérhasat. Aztán ja. Oha. Ez nem jó. Tüdő. Te adja meg az ember tüdejét. Mi? Cseppfertőzés. Ja, ja. Az agyra. És az a lázba, jól tudom. Igen. Az immunrendszeredet is. Ez mi?
Aha. Tiszta. Paralízisük is legyen. Paranoiásak is lesznek. Na szól, oké. Hamarosan jönnek majd a, ugye a vírus jelek. Mint itt. Már kezdődik is. Csak akkor már eléggé gyors, mert... Ó! Oh, ez figyeljetek, milyen brutál módban van. Menj már! Engem az a baj, hogy ezek a beugró hírek, amik benne vannak, ezek annyira megzavarnak. Áldó, oda beletrolkodnak. Jó van, már TB elegem van. És már nagyon terjed, de... Most már Flusszínusz 12-es, ma már nem lacafacázik, mint amikor legelőször játszottam vele. És össze-vissza kell nyomogassam, mert miért állandóan beletrolkodnak a hirdetések is. Jó van, fekete halál, ez nem fekete halál. A Pest is az 1300-as évek az még rosszabb volt. Jó van már, szúnyog hang. Nagyon oda vannak a gyerekek is. Oké. Okay. Nem a hideg. Forróság. Mert mondta, hogy a forróságból indul. Igen, minél több legyen belőle. Azaz. Jó. Igen, sok haláleset is vettem. Az a igen. Na. Nem erre akartam rányomni. Oké. Húha. Nagyon terjed. Jó van. Remélem győzelem lesz. Hát elmondom nektek, hogy, hogy akkor jó a játék kijátszása, hogyha a győzelmet aratsz benne. Húha. Nagyon-nagyon beteg. Ez már szó szerint asztmánál is rosszabbul vannak. Jó, ez nem gonoszságnak készült maga, az maga a játék. Jó emberek is ugyanúgy játsszák. És akkor már teljesen elpusztítottuk. És akkor szerintem most már remélem győzelem lesz. Victory lesz. A lényege remélem már. Combo. Nagyon-nagyon remélem, hogy Ukrajna. Remélem, tényleg nagyon győzelmet fogok most aratni. Én múltkor már teljesen kijátszottam, és kb. 5 győzelmet arattam, ha jól tudom, mindegyiknél. Szóval, a buszon ülve úgy nyomattam ezt a játékot, mint a rosebb. Nagyon élvezetes játék. Ha rossz apod van, nyugodtan játsszál vele. Főleg akkor, hogyha mondjuk valakik felidegesítek. Hát, már megint nem győztem. Ez nem tudom, hogy ez hogy a fenébe csinálom, hogy nem győzök, de múltkor még győzelem volt. Na szóval itt vagyok, és ugye újra kezdtem ugye magát az a játékot. Úgymond, hogy újra elkezdtem. Mert mivel ugye győzelmet szeretnék aratni egyszer benne. Szóval még ugyanúgy normálban játszok vele. Menj már! Tudom, nagyon kölyögnek a gyerekek. Nem jó pusztítani, tényleg. De nagyon hamar beindítottam. Még 2 percesen játszok, úgy mondom, hogy ez a második következő pályával, de már keményen beindult. És itt nagyon el fogom turbozni, mert teljesen beállítom, hogy győzelmet arassak. Teljesen el kell pusztítani benne az embereket. Gyerünk. Oké, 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 oké.
Menj már rá. Nagyon fog terjedni. Hidegbe is legyen akkor, melegbe, mindenhol terjedni fog most. Ennyi. Jó, menj. Wow, ez most brutál beindul. Ez most tényleg nagyon jó beül. Első halott. Hát te vagy első, ez már 5 milliódik. 31 millió. 59 millió, nagyon tehet. No, már fekte halál. Az a dőröm járdom, ugye azokat a híreket írja ki. Jó, a spanyolnát ha. Ez nem spanyolnát ha. Én azért sem, hogy most győzelmet arassak. Ami az a durva, hogy vírusként még sosem maradtam győzelmet benne. Csak más funguszként, meg egyébként. Vírusként még sosem tudtam a győzelmet aratni benne. Szóval most nem lett győzelmem, mérges leszek. Végig eddig jó most. Jó. Azaz! Na nézzétek, most a végre... Na most a végre az egyszerre sikerült győzni, megmondtam, hogy most győzök. Sikerült 137 nap alatt megöltem az összes embert benne. Örülök is neki. És 5 csillagot kaptam totál. Hát nem csillagot, hanem ilyen vírusjelet. Na szóval, a lényeg az, hogy köszönöm, hogy játszottam ezzel a játékkal, elég rövid lett ez a rész, nem ígérek semmit, hogy lesz, de az tudom, majd lesz majd még folytatása, de már nem vírusként lesz, és gondolkodtam, hogy már nem Fluxinus 12-es lesz, hanem majd valami más. Szóval, kevés életet adtam neki, és köszönjetek el Fluxinus 12-es vírustól. Talán lehet, hogy majd egy nap még el fogom hozni. Talán majd brutál módban fogom nyomatni vele. De addig is, akár iratkozzatok fel a csatornámra, nyomjátok be a nyomjátok be a csengőt, lájkoljátok a videót, ugye 2 like után jön a folytatás. Addig is, sziasztok!